Nagyon nagy szeretettel köszöntjük a VNTV Viva Natura televízió kedves nézőit. Egy különleges csemegével szeretnénk ma szolgálni önöket. Bori Miklóssal beszélgetek itt. Szervusz Miklós. Szervusz. Igazából mi direktben 10 vagy 11 éve ismerjük egymást, mióta VNTV néző lettél, és szinte az első időből már találkoztunk, és oda-vissza hatott a szellemiség rád és ránk. És ugyanakkor ezt a csodálatos zenei világot, amit létrehoztatok, a Hungaró zenekar együttes, majd megbeszéljük kicsoda. A kedves nézők, akik úgy a mi korosztályunk, ha már szabad ilyet mondani, akkor a Neuton zenekar, meg majd elmondod, meg az összes szólógitárosaként ismerhetik, rengeteg színvonal zeneszámot szereztél, stb. Induljunk már innen, és abban az aspektusból, hogy akkor még kiálltott fel a színpadról, minimum egy konzia volt, minimum egy zenei tehetsége, és akkor még úgy érzem, hogy zenét csináltak, de lehet, hogy ez a VNK korosztály mondatja ezt velem, hogy a mai zenei zene, de mi a nagy különbség szerinted az akkori zeneművek és a mai, nem tudok jó szót rá, de majd te biztos találsz rá. Csinálmányok. Okay. Hát az nem tudok mást mondani, könnyű zene, tánczene, de hidd el, hogy valamilyen áldás alatt születtek. Tehát én tényleg játszottam az Élvonal sok zenekarába. Hát nem sorolnám föl, mert nem élnék vissza a nevükkel, de akár az Ergo alkotói, akár a Neoton alkotói, vagy a Kormoráné, vagy az Old Boys együttes, ezek nagyon, nagyon tiszta emberek, ezek áldás alatt csinálják és csinálták, amit csinálnak, és olyan is lett. Mindegy, hogy egy szinti csinálja, vagy gépek, vagy éppen élőben, mint a... Csak a lélek belecsúszik egy kicsit. Vagy az Omega, aki egyszerre játszotta föl a zenét, még lélegezett is. Ezek áldás alatt születtek. A mai szerencsétlenségre nem annyira. Ezek már lobbik, üzlet, a hangosítástól, a stúdióig, a menedzsmenttől, mit tudom én. Így nem lehet dolgozni szerintem. Nem bántanám a mai könnyű zenét, de én ezért dezertáltam egy 25-30 éve onnan. Úgyhogy egy részemről már megéreztem valamit 95-ben, hogy ez egy rendes alkotónak nem pálya, úgyhogy én ezt csak így messziről nézem már. Érdekes dolog ez ugye, mert azok az emberek, akik akkor debutáltak, még ma is, hogyha megjelennek bárhol a közönségben, azok valóban súlyuk van, és zenei értékük, de az ismeretlen senkikből utána a reflektorfénybe ismert senkiké válnak, de ettől még nem tudnak semmit letenni, és akkor olyan nevek röpködnek, és soha nem tett le semmit mögötte, és utána akár még ilyen talent válogatók zsűriébe is beül, és ott megpróbálja. Hát üzlet. Ez egy borzasztó. Na most, innentől fogva, hogy üzlet, ez legyen az ő dolguk, amiről ma itt beszélgetni fogunk. Az a fajta szellemi fejlődés, ami úgy szintén egy kérdés, hogy elég sokan ültek itt már a magyar zene világából, és azért tudtak ideülni, mert elkezdtek spirituálisan, szellemileg fejlődni, mert hogy maga a művészethez kapcsolódó gondolkodásmód, az megengedi magának, hogy idő múlva a másképp tudás úgy benne megjelenjen. Ez mi a te utadról szeretnél beszélni? Hát, én úgy jöttem el a zenekarokból, hogy jó, köszönöm a tanítást, de ezt én nem így gondolom. De azért nem tudtam így megmondani, hogy mit gondolok, és valamikor olyan 2010 körül rátaláltam a ti csatornáitokra, akkor így mondom, rátaláltam a YouTube-on, vagy rátaláltam egy kicsit máshogy beszélő emberekre, és ez nagyon megérintett. És gyerekkorom óta volt egy szlogan, hogy a jó győzni fog. És akkor úgy éreztem, hogy ami akkor nagyon nem tetszett, körülbelül ez ilyen 10 évvel ezelőtt a közéletben, azt azért mások próbálják fejtegetni. Megnéztem, hogy én hogy tudnék segíteni, és most remélem, kicsit túlzok, de egyszerűsítjük végül is, mint profi stúdiózenész, vagy szövegíró, vagy színházi szerző, hát ismerem az eszközöket, a zenei eszközöket. Ez olyan, mint hogy te biztos parkácsolsz otthon, tudod a sufnival, mi hol van. Most én így vagyok a zenei eszközökkel, és néztem, hogy tudnék segíteni azon az országon, ahol én lakom, és akkor arra jöttem, hogy írjál zenéket, mondd el, hogy foglald össze ezeket a témákat zenében, amit még senki nem csinált meg, írjak szövegeket, és így jött ki. 2013-tól kezdtem ezzel foglalkozni. Ez volt az én fejlődésemnek a origója. Ugye én akkor kaptam tőletek talán először egy CD-t, akkor alakult a Hungaró. Igen. Zenekar, róluk egy kicsit többet, ugye, mert ők szellemi és
egy zenész társaid ebben a dologban. És alapvetően azt kell tudni rólatok, hogy ez a fajta másik gondolkodás nagyon keményen benne van a zeneművek, főleg igényes szövegtartalom. Azért lobogtatom itt ezt, mert fogok ilyesmit olvasni. De mit szólnál, most egy kicsit zenélnénk nekik? Hoztam sok zenét, hogyha párszor megszakítjuk a riportot, azt köszönöm, mert a zenész az inkább zenéjen. Pontosan. Köszönöm. Ja. Én a tejföld használom inkább, te meg a ketchupot. Kinek a vásárlás, kinek a Jézuska hozza a karácsonyt? Hogy mitől lett ilyen jó kedvem? Hát azt majd meglátod. A szocializmus közélet, itt minden a közélet, mit munka összehordott, vitték mind adósságot, könnyű csapda, kis dollár, és már mind jó úton jár. Lenin népe csak állat, csak adósság szolgálat, de a kapitalizmus őszintébb, ott az ember csak egy gép, eladja az erejét, kiszívják a vellejét, fizet egy kis nyugdíjat, hol folyik a pénz folyó, oda járunk inni, alig férünk a partján lehet tülekedni. A forrása oda át, ott indul az élet. Ezzel mindent elmondtam, a többit ne kérdezd, mert a pénzfolyóba folyik bele a világnak a gondja. Nekem volt szerencsém ezt az előadást több ízben is meghallgatni. Egyrészt VNTV Fesztiválon is megtiszteltetek bennünket, másodszor meg... Milyen színház volt az ott? Új színház. Új színház, bocsánat. Ott jobb oldalt. Igen. Másodszor új színházba találkoztunk, és Bogár Laci bácsi is ott volt. Tehát, hogy ő milyen módon élik ehhez a szellemiséghez? Hogy tudtátok őt? A forrás. Ő a forrás. Aha. Nagyon tetszett, ahogy ő összefoglalta az akkori világot, elmondta nekem a tudatlannak, hogy ő hogy gondolja, és amit én versbe próbáltam utána, versbe, zenébe beleforgatni, és egyszer csak összeszedtük halált megvető bátorságunkat, és írtunk neki, hogy van egy ilyen műsorunk az Új Színházban, és mivel ő adta itt a közvetlen ihletet, hogy mi lenne, ha eljönne. Tehát megrökönyödtünk, mikor azt mondta, hogy eljön, és akkor egy 3 évadot így együtt szerepeltünk, ami úgy mi elmondtunk zenében egy kis, föltettünk egy kérdőjelet, Laci bácsi egy órában elmondta az aktuális témát, ahogy azóta is teszi, és a végén ez volt a legnehezebb, nekünk reagálni kellett dalokba arra, amit... Hát ott improvizáltatok és ez nagyon jó, ez nagyon sikerült. Nagyon nehéz volt, tehát nagyon egy ilyen elméhez képest, de nem, általában nem. Sikerült. Ez ilyen csasztuska, üzemú csasztuska. Igen. Tehát ezt a zenei kategóriát talán a mikorosztály még ismeri, igen. Mert hogy ezeken nőttünk föl, és ugyanakkor amit beszélgettünk már, hogy folyamatosan arról beszélünk a VNTV-ben, hogy egyfajta olyan gondolati vírus, szeretetvírust szeretnénk az emberek szívében, fejében elültetni, ami utána kiteljesedik és a változáshoz vezet. Valamilyen, úgy érzem, hogy hasonló utat választottatok ti is. Te hogy fogalmaznád meg ezt a ti utatokon? Először nem tudtuk, hogy mi van. Kicsit fölnőttünk Laci bácsi nyomdokain, elkezdtünk mindenkiről megmondani mindent, hogy illusztráljam, izmusok, értelmiség, akkor pénzfolyó, fúj, mindenről megmondtuk, hogy ez milyen csúnya, hülyék vagytok, nem jöttök rá, és akkor páran az úgymond jó értelemben tiszta, nyílt, egyszerű emberek annyit mondtak a munkánkról, de fáj, nagyon fáj, szomorú lettem tőle. Na, de az ébredéshez kellene tanulni. Igen, de így nem lehetett átadni. A nagy rendező, Kerény Imre megtisztelt azzal, hogy megkérdeztem tőle, hogy mit csináljunk, mester, és ő azt mondta, ezt így ne. Nem lehet töltsére beletölteni az embereknek erőszakosan. Csak indirekt úton, igaz? Igen, és akkor agyaltunk, és ez volt tehát az első korszak, és utána abban is hagytuk ezt 2016-ban, egyfajta kudarc volt. Annak a lemezetnek Pénzfolyó, ugye? Talán az volt a címe? Igen, de. Van onnan is egy dal, esetleg hallgassunk bele. Na, hallgassunk. Az például épp a finnugor témát mondja, igen, meg, igen, hogy ez micsoda csúnya. Na kérdezd, de mi, hogy bejátszanánk, hogy talán mi voltunk az egyetlen olyan forrás, ahol ezt a finnugor témát minden aspektusból megnéztük. Igaz? És láss csodát, 10 év múlva ma újra nyomtatják a történelemkönyveket, igen, és nem mondanám, hogy ez a mi érdemünk bármilyen módon, de ha hozzátehettünk egy lapáttal, hogy a magyar ősiségnek most már tényleges
múltját be lehet mutatni, akkor köszönjük, hogy itt lehettünk. És valahol, annélkül, hogy lenne feedback, hogy meghallották, azért most már ugye szeretnénk Petőfiről is hallani az igazat, még egy pár olyan dolgot, amit elástak itt a Tudományos Akadémiánál, a aranylemezek, amiből Kijevből jöttek fiúk, jó lenne már végre rovásírásra lefolytani a magyarság ősi történetét. Tehát vannak még ilyen dolgok, amit úgy érzem, hogy az elindításában részt vettünk, és ti ugyanezt csináltátok. Tehát amit mi itt verbálisan el tudtunk mondani, ti a zenében megfogalmaztátok. Akkor most mit nézünk? Így jött ez is, hát ti vagytok a bűnösök, a bogarat tettetek a fülünkbe, emlékszem, egy horgásztelken ültem, így hibáloztam, nem volt hal, és hallgattam a valamely műsorotokat, akkor jött ez a téma, és a Finnugrok című dalt írtuk ebből, és így ezt hallgassam. 15-be lehetett körülbelül. Én a Häkinen, a Rijkönnen rokonok lettünk oly könnyen. Nehéz szülés volt részemről, kezdhettem mindent előről. Ha felébred a finn humor, én egyedül maradok finnugor. Ha! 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 Én a Häkinen, a Rijkönnen rokonok lettünk oly könnyen. Mixert vagy Moritz, most kövessetek meg. Ő mondta, hogy amikor meghallott először, akkor nem tudta, hogy most fingjon vagy ugorjon, tudod? És elnézést, azt mondja, Mixert volt egyébként, Moritz jóval később írogatott. Menjünk kicsit tovább. Nem csak zenét, hanem könyveket is adtatok ki. Most ezt tudom, hogy ezeket nem lehet elérni, csak beszéljünk róluk, hogy egyébként van valami. Tehát idejött el, megkérdeztem, hogy hol lehet benneteket elérni, aztán néztél rám, hogy ez itt nem az üzlet része, hogy és ezt nagyon-nagyon tisztelem bennetek, de mégis, aki ezekhez szeretne csatlakozni, hol ér el benneteket? Beüljött, hogy hungarozenekre, és akkor ott valami... Igen, én úgy hiszem, hogy ezekben a internetes könyvesboltokban, de a Libriben is van egy-egy darab. Ezt, komolyan? Igen. A Petike intézte, addig ment, amíg egyet elrakott, és hát... De mindenki jobban járna, ha töltek direktbe. Hát, arra szerintem nincs mód. Nincs. De mindegy, próbáljátok. A fióknak csináljuk igazából, szerintem a szellemi, hát nem tudtunk üzletet csinálni. Igen, a történelem folyamán hány olyan dolog volt, ami fiókba született, és egy bizonyos idő után kijön, és egyszerűen a szellemiség elragadja a világot. És akkor most eljutottunk odáig, amely konkrétan ott találkoztunk, hogy egy újabb lemezt írtatok, ami már nem annyira direkt. Rengeteg jó zenei rész van benne, amit én külön hálás vagyok érte, mert az a féle zenei kultúra tudás, amit te képviselsz, az maximálisan jött. És finomodtak a szövegek, de én most ugye készültem. Itt van például, ugye most éppen ilyen COVID császáros időszak van. Azt mondták az orvosok. Azt mondják az orvosok, 1-2 év és meghalok. Az ember csak ilyen, aki bújt, aki nem. Vigyázzak magamra, szememre, hajamra, mindenhol tartozom, ahová tartozom. Legjobb, ha dolgozom. Tehát szóval ez a fajta stílus, ami oda csippente, de közben zeneileg is ez fantasztikus. Reggel 6-kor kelek, új munkába megyek. A munkának van ára, nincs tele a kaszárnya. Szombaton dolgozom, vasárnap nincs templom. Szóval ez a te világod egyébként, de... Hát ne bántsunk, mondjuk ki, amit lehet, de mondjuk ki, amit lehet. Ne bántsunk. Szóval, amit érzek ebben a világban, miért én ezt csinálom, mert valami ilyesmit is kérdeztél, hogy ez a világ annyira hazug, ugye? Mm-hmm. És akkor most ebben nem menjünk bele, hogy a zenei világ mikor volt itt utoljára, most világporondon, valódi zene, mikor volt ez az egész átfordulás, amitől utána gépzenéket, meg ilyen nyekergős...
szilárványos zenéket hallgatunk. Nem bonyolult ám ez. Amiből élünk nekünk, az a szórakoztató zene, abból visszük az a családunknak a vajaskenyeret. Lehetne hol szórakoztatni most? Igen, azt most pihenünk. De, tehát érezzük és tudjuk azért még a mai napig, mint aktív szórakoztató zenészek, hogy mire mulatnak, táncolnak így az emberek. És én azt, nekem az a véleményem, hogy amikor a zenének, a könnyű zenének ez volt a dolga, lásd Bill Haley, Louis Prima, ezek a szórakoztató emberek, akkor az teljesen kerek volt. Elég commerce volt, de nagyon magas szintű a big bandből, a countryból kialakult ez az érdekes stílus, a jazzből, a swingből, a rock and roll. Eddig nincs is baj. De később olyan Woodstock magasságában a nagyot ugrok, ez már telement egóval és telement hazudozással, mert ugye erre próbálok válaszolni, hogy valamikor ez a zene, ez elkövetett egy nagy, ahogy Hamvas Béla mondja, egy nagy korrupciót, egy nagy hazugságot. Én nem tudom, mi az, fejtse meg bárki, bár Drábik János nagyon pontosan definiálta, hogy tessék megnézni a Woodstocki fesztivál szervezői körét, az egész, hogy zajlott, és el fog mindenki gondolkodni, hogy ez tényleg annyira csak a szerelem meg a szabadságról szólhatott-e, vagy mondjuk lecsendesített egy generációt a vietnami háború ellenére, vagy tudom is én nem politizálok, de ez a korrupció, ez már hazugságra épült, ma meg a hazugság hazugságát éljük meg, hiszen már ami még valamikor korrupció volt, a blues, a fű, a rhythm and blues, az is mára már csak valami messzi, messzi, távolba vesző, nem is tudom, csodálandó valami, pedig az se volt. Úgyhogy szerintem a zenének az a dolga, hogy szórakoztasson, és nyakam rá, hogy Mozart igen régen, sok-sok évtizeddel, évszázaddal ezelőtt, hogy sétált, az ment szórakoztatni a mecénást. Az volt a dolga. Csinálta ezt egy hatalmas áldással a világ, vagy Beethoven itt Martonvásáron, egy kicsit ott el volt. Szórakoztatott, megírta a világ legnagyobb műveit, mert az a dolga. De ma a semmiből csinálunk ügyet, annak idején a csodákból nem csináltak ügyet. Tehát ez a könnyű zenéről a véleményem, hogy a lódítás lódításának a lódítása előbb-utóbb elnyeri a büntetését, és ne haragudjon rám, ha nézők között van zenész, nekem ez jött 58 év tapasztalatából, ezért is nem csinálom. Az igazi zenész nem fog rajtad megsértődni, az hát... tudja, miről beszélsz. A másik, hogy mondod, hogy már a Woodstock elkorruptálódott, emlékszel, volt egy ilyen... Hát tudatos volt. Az a korosztály, aki akkor ott volt, tudod, aki szeretkezne háborús, stb., akkor jelentek meg ezek a fantasztikus zászlók, ami ma már kiteljesedett és világ járvány lett. Most nem akarunk a homoszexualitásra beszélni. Na ez a korosztály ma a gazdasági, politikai rendszerek korrupt, maximálisan korrupt vezetői. Tehát hogy mindig, ha forrást megnézzük, és ez valószínűleg nem csak a zene korruptálódott el, akkor korruptálódott el, a közélettől kezdve minden, tudom, az évszázadok óta van ilyen korrupció, hallom már érzeteket, de most a mi korunkról beszélve, tehát neked is vannak gyerekeid, nekem is, és a másik motiváció, hogy ha meg tudom ezt kérdezni, én is azért hajtom magam ebbe a világba, mert ez a szeretet és gondolatvírus, ez kezd ma kibontakozni. Ugye először azt mondtuk, vagyunk pár százalék, 5%. Ma állítom, hogy a tudatos réteg már 10%. Milyen eszközökkel lehet, szerinted ezt a 90%-ot, mert direkt nem lehet őket, te mondtad. Hogy lehet, hogy az ébredés teljes fokú legyen, hogy ez az egész borzadályt, amit itt törvényrendszernek hívnak, és nem az anarhiáról beszélek, hanem a élhetetlen törvényekről, elsöpörik, és valami élhető, csodás világ legyen. Hát befele kell nézni. Tehát kifele itt nincs mit nézni. Tehát befele, belül van még néhány információ, azt kell előbányászni. Most megpróbálom egy körmondatba elmondani, hogy egy körülírni egy hosszabb mondatban. Én valahogy úgy látom, hogy a keleti filozófiákban, ami engem megfogott, hogy a lényeg pont ott van, amit nem tudok elmondani. Mert amit elmondok, amit olvasok, hány szutrát olvastál ma? Majd kérdezi a buddhista mester, hetet, meg a másik azt mondja, én csak egyetlen szót olvastam. De én még azt mondom, még azt sem merem kimondani, én nagyon tisztelem ezeket, és a keresztény embereket is annyira szeretek közöttük lenni, mindenkit, aki lelki ember, de én azt mondom, hogy itt keressük belőle azt az egyetlen szót, és mikor csinálok valamit, akkor azt próbálom, ami elmondhatatlan, azt próbálom belevinni, mert abban hiszek, hogy abban az talán át fog menni. Elárulom neked, dalszöveg, csináltam pár színházi dalszöveget is, amikor meg kellett írni. Most arra tudom, hogy 100 szövegből
90 az meg van írva, megírod. Előveszel ilyen, hogy mondják ezt, ilyen felütéseket, beköpéseket, és megírod. De 5% vagy 10% az lejön, és az a lényeg. Aha. Az a lényeg, hogy azt a csatornát ki kell valahogy nyitni, ha lehet, akkor ne kábítószerrel, ne piával, nem mély meditációba, ki lesz az nyitva? Hogyha arra születtünk, így lehet valamit csinálni, hogy az a csatorna jó helyeken nyíljon meg, és jöjjön le az a két szó, ami esetleg javít majd. Hát ezek a versek, nem menném mondani, hogy ilyenek, de talán a zenével együtt, talán a zenével... Nekem nagyon tetszett, azonnal hívtalak is, amikor elküldted nekem. Itt a zenére gondoltam, hogy tegyük nagyon, mivel most ráérünk, már egy éve szünetet. Mindenhol tartozom, ahová tartozom. Ez jött. Ez például meg is ijedtem tőle egyébként. Ja. Hallgassuk meg eseket, ezt hallgassunk bele. Jó. Listen. Azt mondják az orvosok, egy-két év is meghalok. Az ember csak ilyen, aki bújt, aki nem. Vigyázzak magamra, szememre, hajamra, mindenhol tartozom, ahová tartozom, legjobb, ha dolgozom. Ez az egész erkölcsi amortizáció, ami, és én is nagyon sokat olvasok Hamvas Bélát, és ő ezt tökéletesen leírtam. Igen. Hogy amikor a győzteseket folyamatosan eteted, egyre jobban elkorcsosulnak, nézd meg, és nézd meg, hogy ez a világméretű homoszexualizmus, és akkor kiállnak, hogy Úristen, mi az, hogy szülni, és akkor megkérdezem tőlük, drágáim, téteket kiszült? Egy szerelmes anya, egy szerelmes apával. Mm. Tehát hogy lehet az élet alaprendjét ilyen módon fölrúgni, és ebből világvallást csinálni, és aki meg szólalni ez ügybe, azt meg nem tudom milyen módon atrocitálni. Á, nehéz lehet neki is azért. Figyelj, a zenei világban, a művész világban mindig volt homoszexualitás, mert az érzékenység a művészi dolgokhoz sokkal közelebb állnak, és ezt el kell ismerni. De ebből nem kell világvallást csinálni, vagy hogy a művész világban hogy van ez? Vagy hagyjam ezt a fenébe, ezt a kérdést? Nincs kitől megkérdeznem, mert te identitással tökéletesen tisztában vagyok, de azért nem mindenkitől merem ezt megkérdezni. Ők valóban az érzékeny emberek között nyilván sok ilyen beállítottságú van. Itt ez a normalitás része lehet. Tehát nem hiszem, hogy velük van a baj. Én sokszor nézem Freddie Mercury-t így. Egyik kedvencem. És ez a lénye nem annyira szimpatikus. Nem a dalait nézem meg, hanem hogy tartott a szülinapját Budapesten. Tehát nyilván azok a gesztusok idegenek. De fogadjuk el ezt a világot így, főleg, hogyha ő letesz a másik oldalon valamit is gyönyörködtet. De amikor külső lobbik csinálnak ebből egy követendő példát, sőt, amikor a zenész is már azért vallja meg a hülye elveit, hogy megfeleljen ezeknek a lobbiknak, hát ott lehet már valami baj. De ahogy mondtam neked, én 25 éve pont ezek miatt dezertáltam a szakmából, valami nagy ösztönből. Úgy hívtak, úgy csúfoltak, hogy 95-ben, hogy Borhi Miklós szállító, should I stay or should I go? Mert hogy nulláról kezdtem az egészet, pakoltunk. Pedig előtt azt hiszem, nem tudom én milyen sztárzenekorban játszottam, de el kellett kezdeni nulláról, hogy ezeket a dolgokat megértéssel, ahogy Laci Bál mondja, szeretettel, megértéssel, hagyjuk ott, ahol vannak. Azért fontos ez a kérdés, mert VNT kapcsán rengeteg fiatal gyerek is eljött ide, lányok, fiúk, akik leérettségiznek, és szeretnének művészeti világban elhelyezkedni, fotósnak, művésznek, és megmondják neki, vagy egy világvalláshoz tartozó keményen, vagy homokos vagy. Ez a kettő felvételi pont. De ezen az alapon a művészvilág egy idő múlva ugyanúgy ledegradálódik, és nem lesznek igaz értékek. És ezt amikor megpróbálja a kormányzati úton egy kicsit így pofozgatni, akkor meg óriási ellenállás van, és akkor már olyan szitokszavak ként hangzanak el ezek a dolgok, ami viszont a realitás, hogy a megfelelő arányokat, hogy az egészségek, ami itt van most balhé, meg járvány, az egészség 95%, és a 95%-ot nyomják el egy pár százalék nevében, és ez egy felfordult világ van, ami ugyanennek a
elkorruptálódásnak, ami a zenében van, az egész világ erodál, és ha nem ébredünk föl, de mi nem erről beszélünk most, hanem a zene útján is azért jöttél ide. Szerinted milyen módon lehet indirekt úton ezt a szeretetvírust és az ébresztést bevinni? A zene, a maga a zene, az egy rezgés. Én a te kedvenc barátoddal, Egeli úrral érezni nagyon jól magam. Hívjuk be? Nem, csak hallgatlak benneteket, nagyon szeretem, kívülről tudom az összes riportotokat, majd elmondom, hogy mi az én titkom, trükköm a riportokra. Jó tanács lesz a hallgatóknak. Aha. De hogy gyorsan ott mondjam ezt, mert nagyon bögyönbe volt, a rezgés. Én azt vettem észre, hogy ha itt van a színpad, itt áll az az öt zenész, és ott lenn van a publikum, olyan-olyan rezgések, csodálatos rezgésekkel interferálnak, de nem a dalokkal. Nem a dalokkal. Az érzések. Így van, is. Az, hogy kiáll az ego, kitárja a kezét, és azt mondja, én vagyok az ego, te meg tisztelj engem, ez oké. Okay. Én vagyok az ego, vedd meg a CD-met, sztár vagyok, beültettem magamnak mindent. Ez oké, okay, de most ezt hagyjuk. Van olyan zene is, amikor például, hogy a cigányok húzzák az étterembe, vagy ahogy egy jó vendéglátó zenekar húzza az utcabánon, és az mindenki mozog. Na ott kiderül, hogy mindenféle szavak nélkül a zene az rezgésekkel csodálatosan kommunikál. És most nekem csak ez érdekel. Az összes többit én kiiktattam, mert azokkal nem tudok, hát azért menekültem el onnan. Tehát abban sajnos nem vagyok már fölkészült, lemaradtam. Ezt sokkal, ahogy két ember is egymásra talál rögtön, a férfiként, beszélgető parként, vagy szerelemként rögtön érezni, így kell a közönséggel is magunkra találni. Beszélgettem a gyönyörű asszisztensnőddel pár perce egy hasonlattal, hogy megy a cigányzenész a Gellért-szálló felé 1920-ban, kiveszi a hátul az öltözőbe, beteszi a állához, ráteszi a vonót, körbenéz, és attól függően, hogy ki van ott, görög turista csoport, vagy a miniszterelnök van ott éppen, vagy a Szapári gróf, vagy egy csomó kórhely, ő pontosan ugyanazt a dalt úgy fogja játszani, ahogy ők neki kell, ez a rezgés. Ez az, ami engem foglalkoztat, és ha hosszú bevezető után ez a válaszom is, hogy olyan zenét kell csinálni, hogy megrezdüljön az ember. Nem könnyű, tehát olyan mélyen kell, olyan valahol el kell kapni ezeket. És akkor itt a Pink Floyd együttes ugrott be nekem, mint példa, mert ők náluk nagyon kevés kompromisszum van, és ők tényleg így zenéltek annak idején. Úgy tetszik, ezt próbáltam leutánozni ezen az Örök Nyugalom CD-n, mert hogy végre volt egy év nyugalmunk itt a vírus okán, otthon tudtam ülni, és ezt választottam ki, hogy egy nagyon mély emberi lelket átrezgető, mély, jól megírt hangszerezzene, és akkor hozzá ezek a aranyos, nem mondom, hogy bugyuta, de nagyon egyszerű szövegüzenetek. Három dolgot is mondtál. Az egyik az, hogy adsz tanácsot, hogy kell VNTV filmeket nézni. Na, megmondom. Na, mondjad. Hát az a legnagyobb. Igen. Tessék elmenni valamelyik elektronikai boltba, meg venni egy diktafont. Tudom, hogy a telefon is vesz föl, nem, diktafont kell venni. A diktafonra most már minden le kell tölteni MP3-ban a kedvenc riportjaidat, le kell lassítani, ez nagyon fontos, mert itt mindenki egy felfokozott állapotban van, és ide tenni, és arra elaludni, és arra föl kell, mindenki föl kell éjszaka, háromszor, négyszer én is, és itt van mindig, és csak megnyomom a play-t, például Drábik tanárurat, vagy hogy mondjam így, hát azt olyan élmény hallgatni, mert az egyéniségéből, abból a varázslatos tudásból, abból a képtelenül nagyszerű elméből mindig egy újat kapsz meg, ha sokszor meghallgatod. Úgyhogy ez az én trükköm, hogy diktafon lelassítva, és mindig legyen nálad. Hát ez is egy pervez dolog Drábikra aludni, de mindegy, de jobb, mint Jakabra aludni. Hát. A másik dolog az, hogy nem tudom, hallottál-e a Kimatikáról. Kimatika az arról szól, hogy egy hangszóróba, egy nagy erősítőn keresztül bevezetsz különféle hangsorokat. A hangszóró tetejére teszel egy vaslemezt, és finom port, kaolin port szólsz rá, és gyönyörű mandalák jönnek ki. Most, hogyha itt is, hogyha már emotorról beszélünk, a diszharmonikus zene a vízkristályokat össze-vissza kevergeti. A harmonikus hangok, ezek gyönyörű mandalákat csinálnak, és amikor te zenélsz, és én ott táncolok, ugyanúgy működik a kimatika, csak éppen bennem hozod létre ezeket a gyönyörű rezgésképeket és mandalákat, és a Pink Floydról. Igen, mi találkoztunk úgy is, hogy mi szórakoztattunk benneteket, tehát tánc,
táncoltattuk a népet, ez fantasztikus, ezt lehet érezni. Pontosan sosincs benne köszönet, sose köszönik meg, mert aki táncikál, az mindig a dalt hallja, azt hiszi, hogy most a labombát vagy a csavart fel a szöveget hallja, pedig ha egy kicsit mélyebben belegondolunk, akkor a lelkünk össze nem szintibolyról beszélek most, hanem igazi öthattagú zenekarról, aki a közönségnek zenél, csodálatos. Milyen táncklubokat csinálunk a mai napig, 25 éve, uh-huh. és ott tapasztaljuk ezt. Utoljára tavaly előtt volt itt a Roger Water, nem tudom, emlékszel, volt-e ott a koncertjén? Nem voltam. És ki is adott egy CD-t, de annyira ez a világ vége borzadály volt benne, tehát az ő rezgése meg ez volt, ami megvettem, meghallgattam, nem az igazi, de a Pink Floyd szerelmeség. Miért vagyunk szerelmesek a Pink Floydba? Van egy közös ismerősünk, a Kóbor Meki, ő nekem nagyon jó barátom, már jöhetne ő is, már nagyon régen várom. És képzeld, azt mondd már neki, hogy itt ült valaki, aki szintén Kóbor az eredeti nevünk. Igen, és még távoli rokonok is vagyunk, de én nem merem tőle megkérdezni. Aha. Még Anci néni mondta a múzeum körúton. Az a lényeg, hogy ők feldolgozták a Pink Floydot. Igen. És utána megkérdezték a Pink Floydtól, hogy akkor lehet-e magyar szöveggel az ő zenéjüket, ő is Pink Floyd szerelmes. Igen. És sajnos nem engedték meg. Egyébként egyetlen egy nyelvre nem lehetett, és egyébként valóban ezzel egyet tudok érteni, de azért a magyar Pink Floyd szerelmeseknek egy magyarul szóló Pink Floyddal az milyen jó lett volna. Hát, olyan érdekesen énekel, olyan érdekesen... Így hullámzik az ének, nagyon jellegzetesen az angol nyelvre, amit egyébként különösképpen nem ájulok el tőle, mert a magyar olyan gyönyörű nyelv, hogy el vagyok vele már ebben az életemben. De az Omegáról annyit, hogy egész kisgyerekként is Omega rajongó voltam. Hála az Omega gitárosának, meg a Mekinek zenész lettem, egyszer úgy megszorítanám a kezüket, hogy köszönöm. De ők tényleg úgy, ő az egyetlen olyan brigád, aki, vagyis számomra olyan, aki úgy gondolkodott, mint a Pink Floyd. Ők nem csináltak bonyolult dolgokat, de mindent megéltek, minden. Uh-huh. És ott van az összes dalukban. A Lénába ugyanúgy, mint a főleg az újabban élő Omega, tehát az 5., 6., 7. lemez, csodálatos. És ők sokszor lebegtek így a szemem előtt, amikor csináltam. És az ő karrierükre annyit, amikor Moszkvába előadást tartottak, a Scorpions volt az előzenekar. Tehát, hogy azért ez valami, meg még van Mekinek egy pár titka, csak én hagyd lemondjam el, hát ha megtisztel bennünket is, hogy egyszer Jaki papához elérkezik. Mi rengeteget találkoztunk, nagy vitorlás közös élményeink voltak. Én is a vitorlázásra megfogadtam, hogy ha találkozom vele a vizen, akkor megszólítom, és egyszerre parkoltunk be a ligán, és mondtam, na most légy bátor, ott volt még a kisfiam is, és akkor elkezdtem mondani, hogy nekünk sajnos három nevünk volt, mert Kóbor eredeti, aztán egy Bischinger nevű sváb szűcs fogadta örökbe apukámat, így lett Bischinger, és akkor utána ez nem volt egy jó név a háború után, ez a Bischinger, hát, mert hogy svábok és kitelepítés, és akkor így lett, a Kóbor család is egy sváb család egyébként, amelyet az enyém, és akkor így lettünk aztán egy felvett névvel ez a Borhi, de mondtam ezt a Kóbort, megkérdezem, és akkor így rám nézett a Meki, és azt mondta, annak idején nagyon sok embert kitelepítettek, és ott hagyott, és az egyetlen, ez egy ekkora sztár azt mondta, amit akar, főleg, hogyha éppen pihen, és egy hülye gyerek megkérdezi tőle a vízen, de jó eset ezt egyszer elmondanom, mert hát nem nagyon van rokonom. De ő egy nagyon jó ember is. Na, nem. Majd szembedicsérjük, nem így. Na szóval, valahogy van még egy zeneszámunk, amit most itt leadhatnánk. Mi lenne ez? Tehát ugye a jövőkép, én nagyon szeretném az összes többi CD-teket, ez a második most. Én kérdeztem Miklós, de ő nem foglalkozik ilyesmivel, én meg szeretném, hogyha foglalkoznánk. Ezt kiadjuk majd. Egy e-mail címet csak rakjak már ide, ahol lehet nálatok érdeklődni, mert... A könyvnek az a cím, hogy Vakelit. Vakelit 2020. Nem Vakelit, hanem Vakelit Hungaro. Tehát a Vakelit Hungaro. Vakelit Hungaro. Igen, Vakelit Hungaro. Ki is írjuk ezt, jó, hogy megtalálják. Illetve a zenei CD, szerintem a zenei élmény az egyébként pont a mai világban, ahol már nagyon zenét csak úgy mímelnek, hámolnak. Más utolsó. Elég sok spirituális zenekar van, őket elég jól ismerem, többször bemutattam őket. Némelyiknek nagyon maga a zenei színvonala is van, de ők elmentek egy kicsit az indiai világba, tehát a meditáción keresztül. Mi a magyar embernek igazából az a fajta spirituális irányzat, amivel be lehet, ugye a direkttel nem lehet, azt mondtad. Igen. Mi az a zenei irányzat, ami szerinted minket nagyon megtalálna? Nem tudok válaszolni, zenében próbálok, tehát én ezért csináltam ezt a mostani anyagot, hogy ez már erre egy zenei válasz lett volna. Nem tudok válaszolni, azt meg kell mondanom, hogy nekem nem. Tehát amikor valaki a
magyar emberként ugrik egy jó 1500-2000 kilométert, idehozza a keleti hangszereket, és játszik rajta, és a gyökereinket meg nem érintjük. Igen, és de nehogy valami negatív indulatot féljen bárki. Én vagyok nagyon tapasztalt zenésznek kéne lennem, hát több millió lemezen zenélek, meg mindent megéltem. Ehhez hülye vagyok. Egyszerűen nem, valahogy úgy érzem, hogy ott belül van az, amit keresünk, és még kicsit keressük egy ideig, mert nagyon elvették tőlünk, és olyan mélyen elvették, hogy a kimondhatatlan meg fogjuk találni, hiszen én is ezen vagyok, hogy így keressem, így nem lehet megtalálni. És amikor a kimondhatatlan nem is kell már kimondani, és mégis tudjuk, hogy miről van szó, akkor történik meg a változás. És tulajdonképpen ez a mi küldetésünk is. Annélkül, hogy kimondtuk volna ezt 11 évvel ezelőtt, azért rengeteg ilyen kedves VNTV nem rajongó, nem akarlak én ezzel megbántani, de nagyon jól esett az első beszélgetésünk is, amikor találkoztunk, hogy hasonló gondolkodók vannak az élet minden területén. Élet, van egy vállalkozó, egy nemzeti érzelmi vállalkozó, ismerősöm, és akkor már 10 év alatt sokféleképpen közelítettem. Mondjuk 10 éve, höbörögve, akkor 7 éve, most már akkor bemutatjuk neked az új színházas, mindenféleképpen közelítettem, mondtam én a világ megfejtését. De az új színház is dugig volt minden este. Igen, és tudod, mit mondott a vállalkozó? Na. Annyit mondott, Mikikém, mindenki a maga helyén tegyen meg mindent. Uh-huh. Hagyjam békén, ne beszélgessünk, mindenki a maga pici kis milliójébe, picit tolja előre, akár tévével, akár csak egy növény elültetésével, akármi zenével, toljuk előre, és akkor biztos, hogy a jó győzni fog. Én nekem van egy emlékem, anyukám mesélte, hogy 4 éves koromban voltam a Corvin, a jó győzni fogra mesélem el, a Corvin moziba ültünk, és a 4 éves voltam, pont középen, és a Plutó kutya című rajzfilmben valami feszültség volt, valami bajba került a Plutó kutya. És anyukám mondta, hogy fölálltam egyszer csak a székre, kiterjesztettem a kezemet a Corvin moziba, és azt mondtam, ne féljetek, a jó győzni fog. Tehát ez az. Ennél szerint rászólt. Egy zeneszámmal búcsúzunk, és jó. A jó győzni fog, mert erre fizettünk be, és a gyerekeink jövője múlik azon, másképpen. Hogy mi mit teszünk, így van. Megköszönöm a megtisztelő figyelmeteket, a jó győzni fog. Milyen tévét láthattatok, viszontlátásra. Míg a világ három rész, a két oldal meg egy fűrész, senki nem szabad, s úgy tűnik, ez így marad. Ha bátrak vagyunk, ha félünk,